Sziasztok! Sziasztok! Mai adásunkban egy nagyon izgalmas új terméket fogunk bemutatni és kicsomagolni, ami nem más, mint a Cambium Networks első Wi-Fi 6E, azaz 6 GHz-es spektrumot támogató access pointja. De mielőtt kibontanánk a dobozt, szerintem beszéljünk arról, hogy mi is a Wi-Fi 6E. Tulajdonképpen felszabadították nekünk az 5925 MHz-től 7125 MHz-ig terjedő spektrumot, tehát ezáltal kaptunk plusz 1200 MHz-nyi szabad frekvenciát, amiben aztán gazdálkodhatunk. És ez egy tisztább frekvencia is, mivel ide kevesebb szennyeződés érkezhet meg a alsó frekvenciában lévő felharmonikusokból. Azáltal, hogy kaptunk plusz 1200 MHz szabad csatornát, amit használhatunk, ez azt jelenti, hogy sokkal nagyobb kapacitást tudunk elérni, egyfelől az interferencia is csökken, nagyon kis válaszidőt ígérnek nekünk, elvileg kevesebb, mint 1 millisekundumról tudunk majd beszélni, úgyhogy ez azt hiszem nagyon biztató eddig. És jó néhány termék már elérhető a piacon, ami ezt a frekvenciát tudja, nyilván a felső kategóriás eszközöknél. Szerintem bontsuk ki, nézzük meg, és aztán utána majd beszéljünk róla bővebben. Nézzük meg, mi van a dobozban. Ő a rádió. Kialakításán látszik, hogy ragaszkodt a Cambiumnak a formatervezéséhez. XE2-esnél nagyobb és XE3-asnál kisebb kivitelű rádiót választott jelenleg a Cambium ehhez a termék csoporthoz. A dobozban van egy leírás még, ami tartalmazza a összeszerelési útmutatót, amit le lehet tölteni a doboz alján lévő leírások alapján is, és benne van a felfüggesztések, ez szükséges eszközök. Hát a szokásos, amit ilyenkor szoktunk kapni, falra, illetve ámjelzetre rögzítéshez való eszközök. Amit szerintem mindenképpen érdemes megnéznünk, az az eszköznek a hátlapja, ami hát nem biztos, hogy átjön a videón, de hát ez egy igen öntvény fémanyag. Tehát nem műanyagból van, ezáltal a karakterisztikáját is módosíthatja, amire érdemes figyelni. Mit látunk még itt rajta? Portok. Tulajdonképpen kapunk egy 2,5 gigabites Ethernet portot, egy 1 gigabites Ethernet portot, illetve van még itt egy USB-nk. Hát én személy szerint azt gondolom, hogy elfért volna már ide egy 5 gigabites port is. Mert hát ugye az eszköznek a kapacitása a gyártó szerint, hogyha az összes frekvenciát tekintjük, akkor az 6,5 gigabitet is meghaladja. Lehet, hogy már ide érdemes lett volna egy nagyobb portot tenni. Nyilván ezt a gondos tervezők mérlegelték, és megvan az ok, hogy miért nem került rá. Valószínű. Meg hát ugye ez a úgymond kis testvér, tehát ennél azért lesz egy hamarosan érkező nagyobb eszköz is, azon már tudtommal már 5 gigabites portok vannak. Így van. Mit lehet tudni a rádióról? Nézzük meg a specifikációt. Rendben. Hát ugye ez egy 3 rádiós eszköz, tehát amellett, hogy van benne egy 2,4 és egy 5 GHz-es rádió, van benne egy úgynevezett SDR rádió, ugye Zoli? A Software Defined Radio. És hogy működik ez az SDR rádió? Benne van? Tehát működik úgy, hogy használhatod a benne lévő 5 G-s rádiót egy 2x2-es módusba, illetve azt, ha 5 gigásként akarod a másik részét is használni, az 4x4-en fogja tudni az 5 gigát, vagy pedig ezt a másik rádiómodult, ezt nem 5 gigaként, hanem 6 gigaként egy 4x4-es metódusban használod, és mellette ugyanúgy működik a 5 gigás 2x2-es felhasználási lehetőség. A rádió ugyanazt a hőmérséklettartományt tudja, mint a Cambium eddig összes rádiója, 0 és 50 fok közötti működési környezetben tud működni, ahol meglepő MTBF adatokat találtunk. Gábor, mik ezek az adatok? Hát ezért ugye a gyártó az 2 hőmérsékletet ad meg, nekünk van a standard 25 fok üzemeltetési hőmérséklet, vagy környezeti hőmérséklet.
hát most fejből meg nem mondom, hogy hány óra, de ezt mi átszámoltuk, és évre kerekítve azt hiszem kb. 76 év a várható élettartalma az eszköznek, míg ugyanezt 50 fokon megadva is a 35-36 év ja, igen, csak annyira csökken, úgyhogy hát nem kell nagyon várnunk a gyártó által megadott élettartam szerint, ezt az eszközt nem kell túl sűrűn cserélnünk. Érdemes felírni a jelszavakat. Szerintem azt is érdemes megemlíteni az eszközről, hogy számtalan tanúsítvánnyal rendelkezünk, például vasúti minősítésekkel, vagy például kórházi minősítésekkel. És a robbanásbiztos minősítésre is rendelkezik, tehát ugyanazokat a minősítéseket megkapta, mint az előtte lévő nagy kambium rádiók XV2-es, XV3-as vagy Z600 megkapott. A tápellátást tekintve szerintem még azt mindenképpen meg kell említenünk, hogy hát nyilván azért, mert ebben egy 3 rádió működik, tehát ezzel ezt meg kell táplálni elég komolyan. 32 wattot fogyaszt az eszköz, hogyha maximális így van, 802.3 BT szabvánnyal megtáplálva. Ezt lejjebb lehet szólítani valamivel, 25,5 wattra, abban az esetben, hogyha a Bluetooth-t, illetve az USB portot az deaktiváljuk. És Gábor, szerinted mire kellhet ekkora kapacitás egy ilyen AP-nál? Hát ez egy nagyon jó kérdés, tehát joggal merülhet fel sok emberben, hogy egyáltalán ugye 6,5 gigabites kapacitást említettünk ennél a konkrét eszköznél, hogy mégis mire kellhet ez nekünk. Most már látjuk ugye, hogy egyre több eszközt csatlakozhatunk az internetre, nagyon sok felhő alapú szolgáltatás van már, kiterjesztett valóság, virtuális valóságra fejlesztett alkalmazások egyre inkább elterjedtebbek, ezekhez pedig elég nagy kapacitásra van szükség. Úgyhogy igenis ennek van létjogosultsága. Nyilván még elég kevés eszköz támogatja ez, mármint kliens eszköz, de ahogy mi néztük már a legtöbb gyártónak a csúcsmodelljei, akár mobiltelefonoknál, egy Xiaomi, Samsung, stb. Vagy notebookoknál Lenovo-nak is, Samsungnak is, Asusnak is vannak már olyan csúcsmodelljei, amelyek már támogatják a Wi-Fi 6E-t, és hát várhatóan szerintem egy fél-egy éven belül biztosan az olcsóbb szegmensbe is le fog csorogni ez a támogatás. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy most még jó időben vagyunk ahhoz, hogy elkezdjék az ügyfelek ezeket a rendszereket telepíteni, mert ugye a kliensek is meg fognak jelenni most már hamarosan. Azt egyébként fontos tudni, hogy a Wi-Fi 6E visszafelé kompatibilis, de hát nyilván azok az eszközök, amik csak a Wi-Fi 6-ot támogatják, azok nem fognak tudni a 6 GHz-es sávon forgalmazni. És erről a rádióról fogunk egy komolyabb tesztet mi is majd közreadni, amit ugyanezen a csatornán majd ti is elérhettek. A Cambium 1500 kliens körülre tagsálta az eszköz teljesítményét, tehát ennyi kliens tud rá felcsatlakozni. Titkosításban ugyanazt tudja, mint a elődjei, már a VP3-on természetesen elérhető rajta, és egyből 5 év garanciát ad a gyártó, amit tovább bővíthető egyéb kiterjesztésekkel, Gábor? Hát igen, hogy nem olyan régen volt erről egy cikkünk is, ugye a Cambium Care nevezetű program révén. Az alap 5 éves garanciát ki tudjuk bővíteni. Next Business Day garanciával tudunk vásárolni hozzá 7/24-es supportot. Ez egyébként azért nagyon fontos, mert a Cambium tudásban és minőségben már egy ideje elég komolyan megközelítette hát azt gondolom, hogy az iparágat vezető nagygyártókat, viszont ezek a szolgáltatások hiányoztak eddig belőle. Amit tulajdonképpen az árával kompenzált, ez speciál az XL3-4, ez az XV2 és az XV3 között helyezkedik el körülbelül árban, tehát azt gondolom, hogy a tudásához képest egy nagyon jó árértékarányú eszköz. Viszont vannak olyan területek, ahol már nem elég csak az ár, egyszerűen muszáj, tehát egy alapelvárás az, hogy legyenek olyan plusz szolgáltatások, mint például a Next Business Day garancia. Szóval ezt az akadályt is elhárította a Cambium, és akkor mostantól ezzel is növelhetjük a hálózatunknak az értékét. Tehát ténylegesen megpróbál a Cambium belépni a felső kategóriás AP-knak a színpadára, nem csak teljesítményileg, hanem hozzáadott szolgáltatás területén is. Mi röviden termékismertetőnek most ennyit szántunk. A későbbiekben, ahogy a Zoli is említette, várható majd egy részletes teljesítményteszt. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy megnéztétek a videónkat, ne felejtsetek el feliratkozni. Sziasztok! Sziasztok!